Ha Dublinba jártok, akkor ne hagyjátok ki semmiképp ezt a helyet. Sziasztok! Üdvözöllek innen Írországból, a Motoboton csatornán, és a mai részben elkalauzolok benneteket egy gyönyörű völgyben, aminek a neve a Glendalough völgy, ami magyarul a két tó völgyét jelenti, ami egy alsó tóból, meg egy felső tóból áll. Tehát ez egy Gletscher völgy. Az 5.-6. században költözött ide egy szerzetes, akit Szent Kevinnek hívtak, és az ő nevéhez fűződnek ezek a kis romok meg építmények, amiket majd látni fogtok. Híres volt Európa szerte, a 10. századig működött, nagyon sokan jártak Európából ide a szerzeteshez, ő egy gyógyító is volt, meg a helynek van egy spirituális jelentősége is. Egészen a 10. századig működött is, aztán a vikingek ugye a 900-950-es évektől egészen az 1000-es évig nagy szerepet játszottak abban, hogy eltűnjön ez az egész. Tartsatok velem, remélem érdekelni fog ez a rész is. Az időjárás az írországi, tipikus, esni nem esik az eső, viszont felhős, borús, szürke és kicsit szeles. De ez itt Írországban egy nagyon jó idő. Motorozáshoz legalábbis. Ma hétfő van itt, a múlt héten nagyon szép idő volt végig. Nem is esett az eső kettől egész vasárnapig. Tegnap volt talán egy pici eső. Megnézem, hogy a kedvenc kis kávézó helyem az nyitva van-e, amit láthattatok már egy előző részben. Ide gyakran kijárok kávézni, nagyon finom kávét, cappuccinót készítenek, a sütemények is finomak. És nagyon sok motoros szokott amúgy itt lenni hétvégeken, itt tele van a hely. Szerintem ma nincs nyitva. Nincs. Úgyhogy nem is fogok bemenni, van ott egy motoros, de hétfőn nem szokott nyitva lenni, hétvégén nyitva van. Dublintól az R756-os úton tudtok ide eljutni, kb. Egy óra autóval. Hát nem is nagyon kényelmes mással ide eljutni, mármint más közlekedési járművel, mivel a buszok azok nem igazán járnak sűrűn. Úgyhogy talán napi kétszer jár a 181-es busz, meg vannak túrabuszok, de ők ugye tervezett túrabuszok, tehát turistákat hoznak ide ki, esetleg, hogyha nem béreltek autót, akkor itt pont most jön is a 181-es, na ő napi kétszer, egyszer talán reggel, meg egyszer délután, este, ilyen tárgy, igen. Nyáron talán még 3-szor is jár, nem vagyok benne biztos, őszintén soha nem buszoztam itt Írországban, úgyhogy nem nagyon vagyok otthon a buszozásban, tömegközlekedésben. Amúgy kocsit is lehet tök könnyen bérelni, most ilyen napi 30 eurókért, van ez a GoCar, nem tudom, az van-e Magyarországon, utcáról fölveszed, aztán már beülsz és mész is. Itt van a fönti parkoló. Fizetősek a parkolók amúgy, mondjuk én itt hétvégén nem voltam autóval ennél a lenti parkolónál, szóval hétköznap azt tudja, hogy nem kell fizetni, mert hétköznap voltunk többször is kutyát sétáltatni. Itt amúgy van bent egy nagy park is. A fönti parkolóért viszont fizetni kell 4 euró, és délután 5-ig van talán nyitva. Ezen az egy kis sávos úton kell följönni. Itt vannak ilyen kis szállodák, ilyen bed and breakfast szállodák. Hát mondanom se kell itt a tó mellett, azt inkább ne, iszonyat áruk van. Na ő a lenti tó. Itt nagyon sok ősz szokott legelészni. Most pont nem látok egyet se.
meg vannak vadon élő kecskék is, ott a hegyoldalban már láttunk többet is, többször. És itt igazából mindkét oldalon föl lehet gyalogolni, itt közvetlen az út mellett is van egy ilyen lepadlózott rész, meg a túlsó oldalon ott meg ösvény van kiépítve. Nagyon sok túraútvonal van a tó környékén, föl lehet menni, többek közt velünk szembe arra nagy hegyre is. Onnan is nagyon szép látvány terül elénk a tóra. Én most nem megyek be a parkolóba, én egy picit tovább megyek. Vannak is a parkolóba, hogy látom. Egy picit tovább megyek, és én motorral máshol szoktam megállni, úgyhogy most is azt csinálom. Autóval amúgy nem szabadott már fölhajtani. Igen, itt ez a parkoló. 4 euró per nap. És akkor délután 5-ig el kell hagynod, úgy tudom, akkor már zárják. Én ide szoktam megállni, ez a felső tó. Én ide bemegyek motorral, itt megfordulok mindjárt, és akkor én ide szoktam megállni. Közben az nap is kisütött, úgyhogy csinálok is egy kis közelebbi felvételt innen a partról nektek. Itt amúgy hétvégeken itt van egy nagy park, tele van piknikezőkkel, kijönnek és akkor itt sütögetik a kajájukat. Ott fönt nagyon jó kis túraútvonalak vannak, innen föl lehet menni, így a hegy oldalában vezet fel egy túraút, és akkor ott végig a gerincen végig lehet menni. Tehát itt húzódik egy szakasza a Wicklow-vejnek, ami 132 km, és az végig megy így a Wicklow hegységben, Wicklow Nemzeti Parkban. Az egy ilyen gyalogtúra, azt sokan megteszik így több nap, akár hét alatt is sátorral, kint alszanak. Nézzétek azokat a nagy fákat. A drónt beküldtem a feléig, és már 600 métert mutatott, szóval a másik vége az szerintem van simán 1-1,5 kilométer. Simán van annyi szerintem. Szépek ezek a tavaszi írszínek. Nekem nagyon tetszik a tél is, itt Írországban van egy hangulata neki, kivéve amikor minden nap esik, az már annyira nem jó. Sárga virágok itt egész évben virágoznak Írországban. Parkban kijöhettek majd piknikezni, de semmiképp ne hétvégén, mert ez szörnyű. Tehát annyi turista meg ember van, hogy élvezhetetlen, egymás szájába vannak, úgyhogy azt nem ajánlom. Itt a parkolóban amúgy meg tudtok kajálni, van WC is, van fagyizó, teázó, kávézó, jó kis kajákat lehet itt amúgy venni, már többször kajáltunk, merem ajánlani. És itt amúgy meg nyáron meg is lehet fürödni, de elég hideg, szoktak úszóversenyeket rendezni, oda-vissza, van is ismerős, aki részt szokott ezen venni. Szóval igen, mindenképp ajánlom ezt nektek, ha Dublinban jártok, akkor gyertek ki és látogassátok meg, nézzétek meg ezt a kis csodát itt Glendalough, Lara falutól nem messze. A lenti résznél, a lenti tó mögött ott van egy kis temető, meg ott van a Szent Kevin kolostor, és ott nagyon sok mindent lehet még látni, meg olvasni a hely történetéről is.
Ennyi fért a mai részbe, remélem, hogy tetszett ez is nektek. Megpróbálok legközelebb elmenni egy tengerparti szakaszhoz, és onnan bemutatni nektek egy gyönyörű szép tengerpart szakaszt, ami az Ír-tenger része az Írországnak, mert ugye ezt köti az Ír-tenger, köti össze Angliával, a másik oldalt meg ott az Atlanti-óceán, azon túl meg már ugye Amerika. Oda is fogok majd menni májusban, jön egy barátom Amsterdamból meglátogat egy motorral, egy Yamaha MT-09-el, és majd együtt fogunk menni egy hetet barangolni ott a nyugati parton, majd arról is fogok vlogolni nektek. Köszönöm, hogyha megnézitek a videót, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!